Aritmetika. Első tétel. Hídroncsok, a döglött ló fejszével levágott hátsó lába a vacsora, a robbanások, félelem. Az udvarra döglött halakat hozott fel a Duna. A járdán fekszik 12 belorusz katona. Árulók. Ukrajnától idáig hajtottak lovat, kocsit. Az egyikük kezén kesztyű, mit anyámtól kapott. Sapkájuk zöld, elől kék-fehér-piros gomb, csak fejük nincs. Szétmorzsolódott a tank alatt. Az agyvelő, a sár együtt szürke és rakacsos. Másik sarok, ott is romok, s a német, a halott őrmester tegnap fényképeket mutatott. Egy kisfiú, az is halott. A lány 10 lenne. Anyjával ő is elveszett. Most az apa, ő következett. Szép piros a tüdeje. Tegnap a fényképeket láttam. Szép piros a tüdeje. Eddig nem is hittem a halálban. Szép piros a tüdeje. A bordacsont sárga. Nem akna, tépheted bele, szép nyillott utolsó sóhajára. Sikoltozás és félelem, 2 napig szabadrablás. Régen nincsen már élelem, lessük a konyha víztelen csapját, víz nincs, csupán a félelem. Megerőszakolták az édesanyját. Sikoltozott. Petróleum. Azt öntötték gyerek fejére. Ordítva égett, fáklyaként szép fényt tükrözve az égre. Az anyja látta, hogyan ég el kisfia. Röhögték. Hányan? Ez az aritmetika. Második tétel. Kerekfején szétfrecsent a méztej, mint nyírfák, a lenyírt hajszálak tüskéi fehérlenek. Mint az imakönyvet, a bádoktokot, a dögcédulát szorongatja imára kulcsolt keze. Nyitott szeméből a Bajkál tükröződik, száján kiszáradt, felpattogzott a mézhava, szomjas, s kiverte, kiivatlan tenger, keserű sava. A kamasz, mert hogy abból több volt, ottni, az is felhenteredett, kezében hősi cekker, görcsösen fogják ujjai, és ott láthatni a kikandikáló vekni kenyeret, sárga-vörös, akár egy kínai, belepte a téglapor. Hogy porzik a tégla olyankor? Jött a télhava, a nyárheve, 2 fölösleges képsor, a képzene fölöslege. El is bődülnék, mint késtől a bika, s ez is csak aritmetika.